Sziasztok, jó reggelt mindenkinek! Rögtön kezdünk egy kis ezóval, csak meg kell várnom, amíg belépek a Discordra egy pillanat, illetve Predához, illetve húznak egy kis Ashes of Creation-es cuki kis griffek kódot, és nem tudom, hogy nyertem egy pillanat. Ez a Discord. Szia, Preda! Szia, Lefin! Ululu! Akkor hallani. Nem hallani? Nem hallani. Nem, egyáltalán, hát ez szörnyű. No, akkor kezdjük azzal, hogy megcsináljuk a napi. De sámban. Napi, jó. Átmegyek Desámba. Simán átfutottál rajtam, nem baj. Ja, nem figyeltem, bocsánat. Nem volt szándékos. Szokásos. Nem, nézem közben a chatet az Ashes-es streamen, mert húznak ilyen kódokat. Oké. Az a kék szárnyú griffre például most éppen. Na, akkor nyerd meg. Ja, hát egyelőre nem nyertem. Na, de eltűntél. Hát átmentem Desánba. Desán. Hát, az is jó végül is. Hát ott tök jól egyben van minden igazából, csak ugye azért nincs a... Majd megnézzük, hogy működik-e már a Dungeon Finder, aztán akkor azt is meg tudjuk csinálni, hogyha igen. Gondolom működik. Van izém. Tettem. Még van másfél órára. De hogy most csak egy nyertes volt.
Bizonyára. Ilyen kell. Azt mondja, hogy... Aha. Az még nincs meg. Köszi! Szívi! Szia, törpe! Megjött a törpe is. Na, gyorsan meg is tanulom. Na, akkor támaszozol. Csontjaimat erősítem. Helyes, helyes. Úgyis csak zötyöknek, mint a zsákba rakott csontok. Meg ahogy nyög, azt bírom. Hát, fárasztó cipekedni azzal a sok semmi izommal, érted? Semmi izom. Micsoda, tele vagyok kalciummal, semmi más nincs bennem. Hát az izom, a kálcium. Nem, azt jó. Hát akkor azt mondom, hogy semmi izom. Semmi izom. Na mindjárt várjál, csak érjek be. Uhaha. Uhaha. A sejtek között ott van azért. Sejt. Molekuláris szinten. Hát, Szép, szép. tornakszer. Futott kifele. Ütörű. Vettem a gétbankból a különböző gyűrűket és nyakláncokat. Elmentem az ékszerész állomáshoz. Mondom, akkor ezeket jó szétszedem. Jössz be egyébként? Hát én már előtted itt megöltem egy pár izét. Aztán fogtam magam és mentem visszapakolni mindent, mert azokat nem lehet szétszedni. Igazából nem tudom, hogy miért nem lehet szétszedni, de nem lehet szétszedni. Mondtam, Voltak a bankban. na de miért nem lehet azokat szétszedni? Hát már szétszedhetetlenek. Na de hát olyan nincs. Valami köveszből. Úgyhogy pakker. Nem bondos volt, de nem lehet szét. Csináltam helyet nekik, minden befért, minden, pakolhatom vissza. Anyád. Mondtam, remek. Gondolod, hogy bent lett volna a bankba, hogyha szét Hát teszed? csodálkoztam is, hogy mit keres itt ennyi, de nem vettem ét, pedig ott rá van írva. Nem tűnt fel, hogy az nem szétszedhető. Na mindegy. Hát nem nyertem griffet. Big PP boy. Nem voltak mitrilékszerek. Nem lehetett őket szétszedni. Sajnos, pedig nagyon örültem, még volt köztünk lila is. Ó, mondom, ebből mennyi XP lesz az ékszerészet. Aha. Hát hogyne? 4 órámba telt, hogy kiszedte meg visszapakolt. Lol. Szép volt. Ugye? Szerintem is örültem. Meg akartam venni ilyen fesztivál riteket.
Aha. Tehát ilyen 8-10 ezerbe kerül, úgyhogy Igen. annyira. Ó, van nekem egy pár, azt meg kell majd csinálnom. Őket. A szerencsétlen izére, Wraithre annyian várnak mindig, hogy ez nem igaz. Ja. Visszajön, aztán meg is halt. Hát, nem is tudom, beszedtem a napi utalmakat neked. Be. Beszedtem egyébként. Na, most lassan jön Big Pepper Boy. Ah, látom. Jó, nem van. PP. Bibi. Ennyi volt szegény. A lootod. Van, persze. Jó, azt mondja, miért nem jön vissza, de az különben egy sí, de mind. Akkor mehetünk a másik instába, vagy először a Dolmenhez, tök mindegy. Rossz irányba megyek. Igen, nem baj. Vissza úgyse tudunk menni. Nem, vissza, nem fölfele. Kifelé. Ezek a kis, nem tudom mik azok, pókok, mondjuk ilyen jelliket dobálnak, az is kell alkemi. Ja. A skribek. Azok. Dolment most már várjuk meg, nem? Ah, és akkor vannak még. Van reggel. És jól néz ki reggel. Tíbegel a hülye. Hol is? Itt vannak. Szerintem esélyük sincs kb. Mire leérnek már, szinte meg is voltak. It is you who will strike final Na, blow. neves lesz, vagy nem lesz neves? You are almost ready. Nem neves. My subjects failed
deserve to be destroyed. Ó, mekkora füstöt csinál. Ja, van minden. Így úgy. Whitewood! Juhu! Elfedezett kriptákba bementünk. Ugye? És annyira elfelejtve. Hát, na, ennyi. Régen el voltak felejtve, most már nincsenek. Aztán majd megint elfelejtik. Megint elfelejtődnek. Az Unforgotten az mi? Vagy ez... Van ilyen szó? Hát... Világ van. Na, Edisman be. Köszi. Jaj. Jaj, mindjárt kinyílnak, mondom én. Ilyen a szarva valami. Kell lennem valami kaját. Mondjuk együnk egy kis... Jó volt. Följöttek a rohadékok a kapuhoz. Nem baj, ez nekem jó insta. Itt jön a... Mi ez? Fighter Guild. Konzumoljunk valami kaját. Hát jó. Mit tegyünk? Max health, ez pont jó. Reggeliz. 4600 HP, hát... Az jó lesz. Valaki van előttünk. Hát itt mindig vannak. Általában ott van a boss. Na tessék. Jó volt az időzítés. Na. Akkor Király. World Boss. Word. World. Hol mész? Hát ebben már nem tudtam beleütni. De te igen. Hát No, de jó. én öltem. Nem a lootot nézegetem a zsákba, tudod? Én sem nézegettem a lootot, éppen mentem ki. Hát itt több boss van igazából. Ugye ez a plunder miatt jó. Ez a lila zsák, abból jöhet sok minden. Ja.
Huskik támadása. Ja, ez volt a quest itt. Hátul. Itt nincs boss. No, vagy. Na, közben hátunk mögött jöttek. Azt hittem jössz. Jó, már az ő csontikat csontiként achievement. Ja, az jó jön. Hát, hogy már megvan egy része. Jó, akkor ez itt halott. Hát ezt pont kiírták. Kimenjünk, vagy... Ja. Hát menjünk a World Boss-ra, ja? Ui. One-shotolta a boss, nem mondod. Nem tudom. Az előbb még nem Szerint? volt. Akkor ezek szerint? Köszi. Plunder! Igen, Huskik. Megnézzük a boss-t, vagy húzzunk? Jó, húzzunk. Na, fele. Megint kinyírtak. Ne hagyd magad. Hüm. Desán! Kettőkor még, vagy fél kettőkor még játszott a haverod. A haverom. Avó, mit tudom, én sose tudom a nevét. A streamer gyerek. Ja, sokáig sokat szokott játszani. Streamen kívül. Na, tessék már kiengedni el.
itt egy csonti vagy és ott maradt. Reméljük nem most kezdenek ébredezni, azt leterhelik a szervert. Azt megint jönnek ezek a bénázások. Hát jól néz ki Desán az a helyzet. Desán is. Biztos? Miért nem? Nem néz ki jó? Hát majd ha kiértem, megmondom. Á, jó van. Fú. Jól néz ki. Hát jó. Na, itt vagyok. Ez vejbe a dragonok nagyon gázok cucc nélkül. Tehát amíg nincs normális cuccod, egy poison, az szevasz. Gyere, Látunk. hey. Nagyszerű. Megmentettük őket. Pont lemaradtam a speckójáról. Na, Akkor megnézzük, hogy működik-e az Insta. jó. Random normal dungeon. Nem működik. Átmehetünk Summersetbe. Menjünk. Virág. Na tessék. Hírpoti az kell. Meg majd a maxos cuccokhoz az anyag. Jaj, hova is? Summerset. Melyikhez mindegy, menj valahova, azt látni. Hol a questünk várjál? Buried memory. Southeast Beachre kell menni. Ja, átmentél? Hát akkor... Hát. Melyik a Southeast Beach? Hogy becsapódtál oda. Hiába ez a teleport nagyon működik. Ja, hasznos tud. Jó, már megint kaptam egy ládát, de jó. Érdekes, hogy számítógépen ugye megy a te közvetítésed, telefonon meg megy a Lucky-é, és akkor kapom a ládákat, mert hogy nézek. Na, szuper. Ez a közvetítést. Hát kitolták egy héttel a eventet is. Akkor a Southeast Beach-re kell menni. Mi? Ott ahol van a boss alatt. Pont jó fele állunk, pont arra van. Hát jó. Milyen ólábad van? Sokat ültem
Párducon. Ezt paráztálni. Hasa alatt megkapaszkodtál, aztán meggörbült a Csicsult. lábad. És már muszáj szedni ezeket, mert dobálják a kutákat, Uta! meg a titákat is. Most olyan szinten van a craft mindegyikből nálam, hogy amik így napikat hoznak a csicskák, azokból szinte minden nap jön a sárga is. Aha, az jó. Aha. Itt lesz bent? Ha? Aha. Állj, akkor az izén, az Aurid, vagy Alteumban van. Az lehet, hogy onnan kell menni, ha. Ezek szerint a Danger Fighter az még nem működik. De működik, sorban állunk. Ugye elképzelem, hogy van egy barlang, előtte a hősök meg ilyen sorban állnak, dumálgatnak, szendvicseznek. Mint valami, nem tudom, banki ügyintézésnél. Itt a másik teleport. Lepke. Lepke, lepke. Eddig 4 színűt találtam, nem tudom hányféle van. Sárga, piros, zöld, kék. A Void Stone. Vannak ilyen low level jewelry ritek, azt lehet, hogy érdemes lenne csinálni. Az mocsok sok XP-t adhat. Igen. Uh-huh. Most már ezt felfedezem, és hát nem ezt, hanem a... Let me accompany you. Ugye a Summerset azért kéne, hogy naponta kapjál te is. Már hogy ki lehessen váltani. Az csak akkor adja meg, ha ezzel végig mentünk. Ja, jó. Ugye azért lenne jó ezt befejezni a Summersetet, hogy akkor napi britet lehetne váltani. Itt mit lehet gyártani? Itt is van valami szett, várjunk, csak mindjárt megnézem. Ó, a slowed! Ez nem is olyan rossz szám. Ja, hát akinek kell. Ugye itt volt a slowed, ez a... Ja, de várjál, ez nem az, amire én gondoltam. Ez mióta lett magikás? Megváltoztatták? nem tudom. De hát a slowed az amúgy is magikás volt bent a barlangban is. Nagy béka. Kasztolgatott, mint állat. Na de hát van már armorod, nem? Nem az. Azt mondja, hogy magika a staminát ad, spell damage, weapon damage. Ja, ezt nerfelték, ez többet sebzett. Hát így most már nem is olyan jó. Na, menjünk vissza. Menjünk. Gomba! Jók ezek a kis szökőkutak. Gomba. Menjünk a délkeleti beachre.
Good. We can reach the beach through this section of the old college. Oké. Nagyon jó festmények vannak a falon. Aha. Azt néztem pont. De siet. Ja. Hurry, this way. Harry this way van. De hát én nem vagyok Harry. Before we charge into certain danger, you need to know something isn't right. I remember Ezt eddig is defeating the tudtuk, hogy valami but most stimmel. somehow the creature and its cabal have returned. And the pearl. I have a vague memory of moving it myself. I am... Ja, de hát most ezt miért mondja, hogyha meggondoljuk magunkat, menjünk. That's just it. The vague memory. It feels as though it belongs to Be someone vagyok else. szarva. Forgive me. We can worry about that later. Now we need to find the Abyssal Pearl and cut off its connection to Artaeum. Only then can we stop the flow of Yagra. Very good. After the pearl is destroyed, we need to search the vaults and make sure none of the creatures breached the defenses. I tried to examine the area through the scrying pool, but something blocked my efforts. Ezt furán you ready mondta to a proceed? végét. Majdnem olyan volt, mint a Viagra. Na, akkor szét kell rombolni a... Oké. Én ready vagyok. Menjünk le a beachre. Menjünk. Ah. Még leültem egy kicsit. Ez a vízesés is milyen jól néz ki. Aha. Az environment is jó. Fognak a madarak. Ő is jön velünk, csak tele van a There's the gatyája. pearl. Destroy it and close that portal. Ez is de rohadt jól néz ki. Ja. Na, jönnek itt mások is. Now let's go check on the vaults. Tereljük a vaultot. Ezek a klikkerek. This way. Hurry. Na megint. Nagyon siet. Hát most, hogy nem kell harcoljon. Így könnyű sietnie. Igen. Itt van a tárol... Ja, itt tárolják a relikeket. These ancient vaults house relics of great power and unusual nature. Na, I sense... eljöttem végre. Yes, Katora is Persze here. nekem egyetlen egy Be on your volt guard, zafírta friend a of Valsarin. The sea slope, jewelry or box. one of its agents. I have a strange feeling, so Yatamado. be on your guard. I can think of a number of likely candidates, including a few relics we believe originated in the ancient sea slope kingdom of Ulverkus. Let's get to the central rotunda and begin our search there. Azt megcsinálhatták volna, hogyha partiban így olvasunk, akkor ne nyomja el a másikét, nem? Ah, igen, elnyomta. Igen, azt megcsinálhatták volna Nem ezzel. baj, most nagyjából azért tudom, mi történik. The Valor has sealed this place, mortal flea! Oh. De drákok. Burn it away so we can enter the rotunda. Fölgyújtom a paukálót. Hau.
Fölrobbantam. Another Daedric intrusion? My Már megint itt apologies. a lovag, nézd Daedric meg. interference and Artaeum's own defenses delayed my arrival. Mephalla's webs? Oh, I hate those things! Allow me. Köszi, köszi. Eszette? Damn it! You found me again! I'll return when I can! Champion of Meridia? At least he was helpful. Ja, hát igen. De végül is. Segített nekünk. Nagy ízdán begyalogol. Nagyon ügyködnek a dedrákok. Ó, ott a... I killed you. I remember our battle as clear as day. You remember exactly what I want you to remember. Darth Vader slowed. And thanks to the orbs of Brock and Drell, your deepest Hát, memories will be mine. hatásosabb, mint a Jabba-féle. This does not concern the likes of you. Ó, a szemem! Quickly. We need to With hurry me? if we're going to help the Rice Master. Elkapta. Aha, az bezárkóztak. Hát ez remek. Mindig azért olvasok el a könyveket. Ja. Addig ott el van. Right, Master, én vagyok az apád. No! Mert tényleg ez inkább Jabbára hasonlít. Csak a hangja impresszív. Párhuzamot vonunk. Hát eddig fölösleges volt ennyit olvasnom. Azt hiszem, körbeértem. Oké. Nem. Egyre nem tudunk bemenni. Hát akkor... Ja, Hátul kell kimennünk. Ja nem, itt jöttünk be. még egy jöttünk be. Valzirennel kell beszélni. De meg van rogyva. It's a good thing I followed you after I alerted the rest of the Conclave. I think I can counteract Katura's mind magic, but I'll need your help. Katura is using the power of the orbs of Barakandrel to enhance his mind magic and lock the Right Master in a mental grip. From what I can discern, the Sea Slode is flipping through his memories as you or I would turn the pages of a book. An ancient implement. 3 matched orbs that our Relic Master believes originated in the Sea of Pearls. We long suspected they were connected to the Sea Slode. Katura thinks the power of the relic will keep us from interfering, but I have an idea. Take this ward key. It will disable the protections on the repositories so you can locate the Ulvor staff and bring it to me. I can use the staff to breach the barrier and aid the Right Master. Just watch out for any lingering Yagra. Hát, ja. Jó, hát akkor keresünk botot. Mi baj lehet? Essünk botot. Hát ebbe a hordóban nem volt. Odafönn parti van, ha jól hallom. Hopp. Ebből eladták a könyveket. Pont még egy. Nem onnan jött. Itt egy koffer, kinyitottad? Nem. Ládák mögött. A koffer. Obsidián tudom.
A béka emberök. Jó szar lehet nekik ilyen messze a víztől. Olyan. Ja, Ezek a béka pauk. békapók. Jön is. Megindult. Hát miért nem békapók, nem olyan? Vízipók, akkor ennyi. Vízipók csoda, akkor lehet nem tudom. Jó, akkor vízirák, tök mindegy. Pókrák. Vízirák, tök jó. Mennyi kistály van itt. Csak nem lehet őket felszedni, de jól néznek ki. Yeah. Van be ilyen harcolok, nyugodtan nézel. Hát csak úgy lára volt. Majdnem Még valami bugyborék. Ja, itt is ilyen szólkristály csak. De jól néznek ki. Ja, relikek, ezek a relikek. Szolgamat ki lehetett venni. Igen. Ha? Jöttünk. Lotróba volt ilyen szekrény valami ruhára. Varázsraktár. Házba lehetett betenni, ha jól emlékszem. Az adott valamit. Még egy vízipók. Békember, de visít. A levegő, ahogy jön ki belőle. Ja, lehet, hogy az. Itt mennyi könyves polc van. De nem ad semmit. Jaj. Másik oldal. Egy lorgó. Cease your struggles. Oh. Memories belong to Katora now. Akkor jó. Jaj, elbújt a lépcső mögött. Az igen. Egy olyan speckója van, hogy rádugrik és fölrobban. Ilyen poisonos robbanás. As patient and enduring as the sea worm. Now reveal the hiding place. Megint kiabált hozzád. Sokkal jobb hangja van, mint Jabbának. Na, Hát de miért nem? nem. Hát dehogy nem. Hát nem. Hát de. Most a... helyett ez a... ez mennyivel jobb már? Semennyivel Jabbánál jó. Hát szerintem még sokkal jobb. Na menjünk föl. Fölfelé kell menni. Jó, hát te hájjel fagy, úgyhogy tök mindig. Hát egy rákpók, rák, vízipók. Your mind is my mind. Hát hallod ezt? Mennyivel impresszívebb nem kaptam. Memories to me. Csak erről. Zöld szemű oroszlán szobor.
Nem visszavon, nem visszafelé van. Hát ott volt a teremben a tovább út. Mi volt Ez ott? visszafele van. Hát itt kell tovább menni. Honnan jöttünk? Akkor nem tudom, ami itt van, azt vegyük föl, vagy törjük össze. Itt van a word key, amivel ki kell nyitni a szekrényt. Jaj. Megvan a bot. Jewelry box. Fogadjunk, ezt sem nyitottad ki. Nem nyitottam ki. Na. Itt van bent. Ott. Mit kaptál? Gyűrűt. Beszarás. Én csak ilyen izéket, ilyen molibdé, meg ilyen szarokat ad belőle, de mitől függhet ez? Nem tudom. Még soha nem kaptam gyűrűt ilyenből. Nem baj. Kék Valakinek kristály. meg is kell dolgozni a lootért. You can't resist further. De jól néz ki. All the transparent law will be mine. Jól néz ki ez a kék kristály. Aha. Meg mögötte a Jó, menjünk egyet. szekrények, ezek is jó pofák. A könyvszekrény, de igazából nem tudom miket ad. Eddig nekem még egy lorebook jött. Na most Egy lorbook második. volt. Meg 3. Na csak sírni kell, a szokásos. Koffer. Na. Manga nyéze. Ennyit kapok én. Valami haragszik rám. Lehet, hogy azért, mert boszorkány formában vagyok. Nem hinném. Akkor csak szimplán kapja be. Na jó van. Na, nem fosztogat. Hát itt már voltunk. Itt mentünk be a Ja. jobbához. We're running out of time. Whatever the Sea Sloat searches for in the Right Master's mind, I believe it is close to finding it. Have you brought me the Ulvor staff? Excellent. And it appears to be in perfect condition. With the staff, I'm certain I can pierce the barrier and open a path to the mindscape where the Right Master struggles against Keturah. Not we. Oké. You. Már megint. I need to remain here to anchor you to the physical world. Mindig megmagyarázzák, hogy miért mit You're csinálják meg a going into piszkos Keturah's munkát. mind. We'll Ja. use the connection between them Ráérek. to put you where you can Nem csak actually ők, mindenki. help Sea Sloat within its own mindscape. Minden questadó. Hát csak Én nekem még valami, még le kell törölnöm a porta székeimről, meg mit, akármit kitalálnak, tehát hogy ők majd kimaradnak, te meg menj be. igen. Keturah's mindscape is the perfect place to hurt the Sea Sloat. It's where he's most vulnerable. In a place where thoughts become reality, you'll be able to stop Keturah once and for all. Now touch the staff and go save the Right Master. Hát. Ha ez most férfi lenne, szerintem itt hagynám abba a questet. Na, matassa, botca. Touch the Ulvor staff Fogjuk meg a and botját. enter the mindscape. Ó, de jó. Puff, oda néz. Hát elég érdekes agya van ennek a Rightmasternek. Ott vannak a neuronjai, figyeld, nézz föl. Hihihi. Lol. Látom.
Ó, csoda világítás van. You dare enter my domain, worm? Vanquish the Guardians Oh, to reveal Tiana. each protected memory. You'll weaken Keturah and learn something at the same time. Bedrangú. Te cuki vagy. A bargain is a bargain. The island for the heart of transparent law. Jó, Yes, néz ki. yes, just as we agreed. But only a portion of the crystal. We don't want to alert the Sapiarchs too soon. Tell your fellow princes all will be well. Egyes ilyet kötötted egy drákkal. Master is no match for my mind magic. So Nocturnal has assured me. Don't disappoint us, Keturah. Nagyon szervezkednek. Nézd meg a térképet. I lured you here for one purpose, worm. Your abyssal cabal may defeat me, but you'll never stand against the entire Sigigor. Once again you fail to grasp the obvious. When the time is right, you will do exactly as I command. Until then, forget. Na szép. Kicsavarta az agyát. Jó. The right master's Amivel. waking up. You need to press on. Diszonans. Be eradicated. Forgotten. Repeat my words, worm. Tell me what you must do. I will enter the Crystal Tower. I will take the heart of transparent law. Yes. Yes. Hide it away until I call for you to give it to me. Not even the princes must know where it is. Hide the heart. My memory shields! You destroyed them! Muhaha. Na gyere, te csika, izé. Feel the crushing weight of your own insignificance! Lesz egy abba. It's shutting down. Ah, bosszú. I'm taking the right master back to his study. You need to get out of there. Use the staff to exit the mindscape. Then talk to Sothasil. Hát ez ki? Na szót a szél. Ezt csinálta a Clockwork City-t, majd oda is elmegyünk. A sea slode. Interesting. I haven't dissected such a specimen in an exceedingly long unit of temporal measurement.
Valsirin took the Right Master to Kapora Tower to administer to his wounds. Luckily for you, I arrived in time to help Valsirin Az open egyik the tribunál. path to the Slode's dying mind. Ez egy Isten, az egyik Isten. Before the mindscape collapsed. Élő Isten igazából. Majd elmegyünk a Clockwork City-be, és hú, az nagyon jól néz ki. Hú, nagyon brutál. Ott már voltam. Megcsináltad a questeket? Mindet nem, szerintem. Na mindegy, én nem csináltam meg, úgyhogy elmegyünk. Jó. Yes, I surmised as much. The triad of Daedric princes has become bold in its attempts to influence Nirn, though influence seems to be the least of their goals. The Slode, however, was unable to harvest whatever memory it sought from the Right Master. That revelation disturbs me. Hát jó. I feared the Crystal Tower was too tempting a target for the Daedric Triad. Menjünk oda akkor. I need to ponder the full implications of their plot. nagyon I ütkönnek a suggest dedák. you go to Kapora Tower and see how the Right Master is faring. Itt a béka. Jabba. Jabbéka. You have given me much to consider before I can determine the Jó, path megint tele ahead van a of us. trunk. Kaptam For egy now, lockpicket a check on the trunkból. Right Fogadjunk te Master. meg valami... Valsar is using Kapora Tower to utilize the services of the Psijic healers. Hol ott ránk? Ott álltál. Tármetár. Na jó. Itt is van egy, ezt kinyitottad már? Urundum. Akkor megyünk tornyozni. Aha. Cargo entrance, lol. De jó. Ilyen csőr. Hát mi azt látod, hogy kézzel cipelik fel a tucokat. Nem mágiával, de... Hát ez meg mindegy. pazarlás, ez ugye. Meg úgyse ők dolgoztak. Túl sok manapoti. Jó pofa volt ez az agyban turkálás. Jó ötlet. Mana. Azaz. Na mi van, jössz vagy berakadtál? Töltőképernyőn vagyok, remélem nem csak Oké. vagyok. Nem tudtam föltolni a kocsit. Ja, én meg itt rohanok a lepkés csávó után. Ugye? Én nem is hasonlítok rá. Megint a lepke. Szép. De nem voltunk bent. Itt még nem. Röpköd a könyv. Lepke. Water skin. Jó. Volt. Hello. Nincs csak minden. Jó, nem adott semmit. Volt of Moabita. Na? Ez mi? Nem tudom, mindjárt kiderül. Hoppá! Is troubling. Ja, hogy már... Jó, oké. Belentem. Még turkáltam a könyvek között. Oh, was it today that you would arrive? Well, certainly seems like it. Welcome, welcome. I expected you would come, though perhaps not quite so soon.
You're here about the missing relics, of course. Well, yes, I would dare say you wouldn't. Not yet, anyway. Kicsit olyan hangja, You mint a see, könyvben. this Én is azt happens to be néztem, the vault de nem. of Moita, Fiatalabb, where csak the Psijic Order hasonlít. keeps its most cursed relics. It's a tad bit emptier than usual, though. It seems we've had a break-in. Exactly so. And you'll be the one to help us collect them again. Hopefully before anyone comes to harm. Why, these items could cause all sorts of mischief. First, though, let's have you read the Psijic Codex. That should help bring you up to speed. Ups. Tele van a questlogom, majd később olvasom el, jó? Na. Ó, micsoda óriás patkány. És akkor most mi van? Most megnézem a könyves polcokat, aztán megyünk ki. Miért dobják ki Dobtam valamit? fel, Nincs, nem nem dobok tud ki kidobni semmit. semmit. Nem dobok ki semmit. Várjál. Oh! You'll find the Psijic Codex on that table over there whenever you're ready. The Codex will help your search immensely. It's bound to every item in our collection, so it should be able to tell you each relic's location. The Psijic Order doesn't interfere with much outside of Artaeum, I'm afraid, and the relics have already found their way to Summerset. The items are hidden, of course, but the Codex should point you in the right direction. Relikodászat. I believe Olvasnunk they're kell majd. called dead drops, De a igen. location where one may place an item for another to pick up without raising suspicion. Our thief has hidden all of the relics for that express purpose. Of course, you'll be the one to pick them up now. Oh, did I forget to mention? I'm afraid we can't allow the Psijic Codex to leave Artaeum. No, it's far too important for that. Feel free to take some notes, though. Hello. Mondom, sikerült? Ja, hogy ezt most így, ja. Szóval ezt nem tudjuk magunkkal vinni. Ez biztos valami achievement lesz. Mennyi van? Az anyja. Eléggé szorgalmas tív volt. Ja, itt van mellette a toll meg a papír. El tudjuk írni, hogy le is másoltuk a kódexet a lol. Gyors volt, gyors írású lesz. Fotomemóriánk van. Azaz. All ready to head out then on your big adventure? Ah, sorry about Se that. adott semmit. Location magic isn't always what one would call precise. I can tell you that all Stuff these of locations are towers. somewhere within Summerset. That should hopefully narrow your search. Ezek Well, is they're lorbukok itt certainly a dangerous. kiállított I wouldn't tárgyak. suggest touching any of them Mi van directly. velük? Their side effects vary, but Ezek not is a very lorbukok. pleasant, Igen. to say the least. Misery, insanity, incessant lute playing, that sort of thing. Legalábbis ez a Stuff of Towers, ez az. It's much worse than it sounds, trust me. If you're still curious, I've collected research about each relic. Just read the scrolls placed before their display case. That should give you a good idea about their abilities. Van itt más is. Exactly. You'll just need to find the properly labeled display case in the Vault of Moabita and place the relic within it. Meg kell őket keresni és That should berakni help őket a... safely bind its curse. Well, it looks like you're all set. And here's a little something for your trouble. Now that you're all set for the journey, feel free to ask me any questions you'd like. I've never been one to ignore a healthy curiosity. Oh, most certainly. The relic master of the Psijic Order, which has been me for quite some time, is in charge meg kell keresni őket és of bekapakolni a maintaining relics kiállító of izékbe. interest to the Order. Each of these relics tend to stand out Na in some way. megnézed mindet, az lorebook. Discovery. Generally, they're items too powerful for the Order to allow their misuse. Other times, they're just mysterious and in need of research.
Naturally, those are my favorite. Each relic is, of course, sealed and carefully maintained as a precaution. Why, all sorts of things. I can't even begin to list the effects our relics might have on the balance of Nirn, should their power go unchecked. Not that we'd even let that happen, of course. They're carefully locked away expressly for that reason. Ah, you're able to get right to the heart of the matter, aren't you? The most aggravating part is, well, we saw it coming. Our order sees most important things in a fashion. Sadly, in this case, we were powerless to stop it. I'm afraid not. Whenever we try to envision the occurrence, or even who the thief is, all we see are shadows. The work of a dark magic, most certainly. I'd have been far more worried if I hadn't already known of your timely intervention. Those who employ such dark magic, well, they don't tend to maintain control for very long. Power always has its price, and I suspect our little thief will have quite the hefty payment. For now, I'll go about my duties as I always have. Stuff of Towers. Ó, mennyi van? Ez szép gyűjtemény lesz, ha összeszedjük. Ez így van. Ezek szerint nem lesz rövid. Nem. Ha csak nem egy helyen van. Hát azt azért nem hiszem. Mentünk föl, vagy nem? Mentünk fel. Menni. Azt mondja, kopízzuk le ezt a izét. Azt lekopiztuk, gondolom. Hát le. Na, beszélni kell a Ride Master. Hát akkor beszéljünk vele. Ha már magához tért. Miau. El lehet adni. Hol jó? You saved the Queen. The stars keep you safe, traveler. I happen to be the... Ah. Orbuk.
Nagyon jó. Akkor menjünk pacsálni. Nagy. Pont szembe. Friend of Valseren, Azt még nem I have a beszéltem fel. proposal for you. As you wish, French. Right Master. I shall travel to Lillandril immediately. And I'll send word to the Eye of the Queen. Na jó, akkor beszélgessünk. I owe you a debt of gratitude, friend of Valseren. What the two of you did to help me, that was a step beyond. Thank you. And it seems you accomplished what I failed to do. You ended the threat of Keturah. Keturah tricked me in the past, made me remember a victory I never won. Then he planted a compulsion, forced me to steal the heart of transparent law from the Crystal Tower. Apparently I hid it and forgot about it. He sought that memory. The Crystal Tower stands as a mystical protection for Summerset. Transparent law, a crystal at the top of the tower, serves as its source of power. With the heart removed from the crystal, the protection provided by the tower slowly weakens. Yes, a smaller gem that had been embedded in the larger crystal. If the Daedric princes acquire the heart, they could take control of the Crystal Tower. Valseren and Oriandra will warn Summerset, while I try to remember where I hid the heart. You helped me remember my true encounter with Keturah and his abyssal cabal. I remember how they defeated me 300 years ago, compelled me to do their bidding, made me forget. For now, I need solitude to seek the memories that still elude me. Perhaps the Sijic sages can help me remember where I hid the heart of transparent Nyomhat a law. kompletet? At least you stopped Keturah before the Sea Slope gained that knowledge. In the meantime, we must warn the Sapiarchs of the threat to the Crystal Tower. The Sapiarchs are Summerset's foremost scholars. They are the keepers of the Crystal Tower and the custodians of the College of Sapiarchs. Among their many responsibilities, they have trained every heir who ever sat upon Alinor's throne. I sent Valseren to Lillandril, where the College of Sapiarchs is located, to scout the area and see if the Court of Bedlam has made any moves against them. I need you to travel to Alianor to secure the Proxy Queen's permission to enter the college. My actions have weakened the Crystal Tower and endangered Summerset. I hate to think what else that foul creature forced me to do with its powerful mind magic. Forgive my musings. I'll send word to Alianor so that the Proxy Queen knows to expect you. While we have never been formally introduced, the Proxy Queen is quite familiar with the reputation of the Sijic Order and its Right Master. Hát akkor She will adhere to the utazunk ancient dictates megint. and provide the assistance we need in this matter. No, I doubt Keturah's magic could reach to Artaeum once I removed it from the world. I think that's why I hid the island, a sort of preservation instinct. If not for the Abyssal Pearl, Keturah would never have been able to exert its influence again. I sent Valseren to Lillandril to scout the area around the College of Sapiarchs. She'll meet you there once you get the Proxy Queen's permission. As for Oriandra, I sent her to warn Razumdar, the Eye of the Queen. He needs to be informed. Queen Iren's regent while she's away. Proxy Queen Alwynarwe oversees the governance of Summerset from the royal palace in Alianor. I've never met her, but all reports indicate she's fair, if a bit set in her ways. The Sapiarchs are the sages of Summerset, a college of scholars and teachers showcasing the finest minds in Altmer society. Each Sapiarch is devoted to a single area of expertise, and together
They maintain our age's greatest collection of knowledge. The Sapiarchs serve as the curators of the Crystal Tower. A pair of Sapiarchs, called the Tower Sentinels, protect the 2 keys needed to open the way into the tower. We'll need their help eventually. First, though, the Proxy Queen. The Crystal Tower is a manifestation of ancient and powerful magic, as well as a symbol for the Altmer. Its presence protects Summerset. The Sea Slode used me to weaken that protection, making their invasion possible. Beyond that, there are rumors. The kind that make me wary of allowing either the Sea Slode or the Daedric princes to possess its power. Legends say that the Crystal Tower exists in every planar realm at the same time. It literally connects every reality. Hát jó. Menjünk Alinorba. Ja, úgy tűnik. Akkor menjünk. Fröccs. Visszamegyek, láttam itt egy szép nagy ládát, azt nem lehet kinyitni. Ja, ki lehet, jó. Nem mondod, hogy egy darab lockpicket ad. Ez beteg. Na, ez legalább adott egy Void Steel Axe-ot. Ékszet. Na mi van, of course. Nem, nézem a izét. De hát miért nem adta meg? A francba. Biztos igazad van. Na mindegy. Placs. Milyen szép ez a tó is itt hátul. Lehet benne úszkálni, új. Akkor bele is lehet pisilni. Még halak is vannak nála. Akár. Na, go to Eleanor's Royal Palace. Az hol van? Tehát Summersetben. Az oké. Alinorban nyilván. Jó, hogy ott van a közelben egy port. Alinoré nekem még nincs meg. Neked megvan? Nincs. Akkor majd innen lovaglunk.
Bright Moon's Lunar Moth. Ezt is lehet fogni. Insect partot adott. Hát, akkor csak látványra volt jó. Ott egy izé. Public Insta. Megnézzük a delvet. Van nem messze. Nézzük. Void Bloom. Enyém. Nekem úgyse az volt. Micsoda? Nekem úgyse az volt. Hát mi? Hát... Jelenleg a maxos mindened, mi? Spare a moment for a question in passing? Ahoy. Hajóval kell menni, ha éreket. Durva. És fogadjunk ez az egyik questet, és nem tudom felvenni. Lol. Thank you for heeding my call, newcomer. I don't suppose your passage to Summerset brought you past Weston Coraldale? My father, Kurtaros, runs a boat in an angler fleet. They're long overdue, and while his stride tends to be a leisurely one, I've never seen the whole fleet gone for so Elkavarodott long. valahol. De sokat beszél. I'm probably over-concerned. The weather's been fair and the wind's mild. Perhaps their fishing has been so fruitful they dare Akkor not waste menjünk their tovább, good azt majd fortune. visszajövünk. But I'd feel better if I knew what to make. Hát... The fleet set off west. Western Megadta, Coraldale is várjál. an island Ja, mert az előbb itt marked by leadta, coral akkor reefs. mehetünk. But you can reach it tudom menni. safely in that sailboat. Ők még I'd dumál. go with you, but I'm afraid I don't share my father's comfort with open water. Not especially. I've never been myself, but father's only remarked about the occasional ornery coral crab or hungry salamander. The reefs are the only real hazard, but only to a ship of considerable size and flimsy make. Oh, there's not much to tell. He's plied the sea for its bounty for as long as I can recall, and that's some time, mind you. We eat well, and he makes a fair bit of coin with his best catches, but sometimes I wish he'd keep a bit more lively. Not since I was very young. My father took me fishing once, showed me how to bait a hook, coax a bite, and work the line until the catch tires out. It wasn't meant to be an eventful trip, but it turned out that way. Father dozed off, so I continued to apply what I'd learnt without him. Soon enough, I'd hooked my first catch. Or rather, it hooked me. Yanked me clear off the boat and into the deep. I was too shocked to let go of the rod, nearly drowned. Yes, fished me out of the drink, quite literally. He still calls me his prized catch. It's funnier when you're not coughing up seawater. Na jó, egy sziget lesz akkor. Jó, mindjárt. Pontokat elosztok, egy párat még van. Okaj. Mehetünk. Korál dél. Akkor még fél órát kell várnunk, mert még csak fél dél van. Jól néz ki. Ez is. Ja, tényleg szép. Érdekes sziklák kint a vízen. Krebeknek volt HP-ja, 30 000.
jönnek. Na ja. Meg akart lepni. Mi van itt? Hát semmi, csonti. Meg mood hopper. Fish. Húst ad. Akarsz valamit fishből? Fish. A madrás barlang. Ja. Na, ilyen sok bőrt adnak. Na. Átugrott rajtunk. Menjünk el a kristályért előbb, nem? Csávó már úgyis megy bosszozni. Elkromos szalamandra? Aha. Elég sokkoló. Csoda szikla, palota van ott fent. Aha. Kalózhajó, van itt minden. Ja, Vagy milyen hajó. nagy hajó. Lejártunk. Lejárt a bosszim. Ja, most már nem csonti armorom van, hanem ilyen vegyes. Csak még kéne daedra a drága recept, vagy mi. Nem daedra. Ez melyik tudsz? Ez a Halo Jack? A chest item az igen. Többi meg Dremora. Csak kéne még egy Dremora nadrág, az még nincs. A pillanat, azt mondja, hogy collection. Okaj. Questet azt fölvetted a csajtól, ugye? Akkor az itt van. Ott van az ő hajója, nem? Well, Ez seen you before. Guess no one told you that this is my spot. Been my Lazul. spot nearly a Lol. century. And it'll be my spot a century more, God's willing. So don't go getting any ideas. Plenty of space down the coast. So, off with you now.
Huh. Fancy that. Na tessék. I told Hiranessa for years those sea elves would mount an invasion from Waston Vigyük Coral Dale. magunkkal. Figures they'd launch it while I was having a nap. Well, come along then. Best send them off before they hook all the best catches. Of course. Any Royal Marine of the Queen's Navy worth their salt would. Might have traded my saber for a fishing rod, but I've still got my sea legs, and I'm still as sharp as the day I mustered. The others I sail with are civilians, though. Aye. Even if they caught a glimpse of a sea elf cutter before it reached Waston Coraldale, there's no chance a fishing boat would have outrun it. If anyone from the fleet's still alive out there, it's our duty to help them. Lest we split up. Unless my creaking knees give me away, I ought to be able to handle some scouting while you're searching for survivors. We'll rendezvous at the old lover's tree near the reef on the eastern shore. My friends will know the one. Unless I'm caught. Won't be much use to the sea elves as a prisoner, but I'll black an eye or two Még before I greet túlélőket my is fel maker. keresni. Jó. Tell her my children are grown and my wants are few. But I cannot say the same for my friends. I've had a good life. I don't mind trading what's left of it, so others might have the same. 3 aside from myself, Indolina, Aldoterel, and Carterel. Not much of a fleet when you compare it to the Royal Armada, but we're the scourge of anything with guilds. Hope you find them safe and sound. Too quiet. If one of them had reached the mainland, the Royal Navy would have sent ships to intercept these sea elves by now. No one knows they're here except us. Enemy movement. Numbers, positions, assess our situation. I hope to have a plan by the time you've finished your search. Hát jó. De mindjárt jövök. Egy pillanat. Oké.
felhősödött közben. Kell az, amit chatre belinkeltem? Van még. Belt, megvan. Megvannak, köszi. Van még valami fejsze. Belt, boots, meg gloves. Na, Oké. Missing crew member. Bejöttek a rákok is. Ja. Jó ez a hajó. Brutál. Said it would take me home. I thought you were a sea elf. One moment I was just dipping my toes in the shallows having a pleasant day. The next there's a murderous corsair or hungry reef viper around every corner. We're trapped. He's alive. At his age, I'd have thought he'd be the first to fall prey to those sea elves. Should have given the stubborn old salt more credit. I'll make my way to him. Better than waiting to die out here. Thank you. Egy megvan. Menjünk a bosshoz, mehetünk arra is. Arra van a boss. Vagy jobbra fönt a többiek. Úgyis megyünk majd a bosshoz is. Nem mérges szalamander. Nem én mérgezem őket. Ja. De végül is itt ki lehet venni. Ne fogjon. Ez itt meghóta magát. No. Darling. De legalább megtaláltuk. Ja. Hát te is mérgezel. Ja, az a poison spray. Aha. Ezt megeszik a szalamander. Itt van-e? Stranger, don't anger the salamanders. They're the only thing keeping those sea elves from wandering too close. What are you doing out here? I've never Nem seen you látod, hogy most before. öltük meg, hülye. You're sure we're talking about the same Kurtaros? The one I know is more likely to be mistaken for Kurtaros az dead akár and sleep kurátor right is through lehetne. this whole mess. Nem, mindjárt jövök megint, mert meg kell nézni, mit termelt a beteg macsak. Egy pillanat.
Megvédtél? Hihi! Jöttem a lootért. Ja. De csak egy bőr volt. Ó, boss is volt. Hát nem boss, nem tudom mi volt ez. Bár lehet, hogy ideig kihúzták a... De itt van még a utolsó, vagy nem tudom, vagy a fa van itt. Ja, itt van a csapat. All this crouching is damnation on my back. But I've seen everything I need to know what the enemy's up to. How fares the search? Any sign of Carterel? Never do when it comes to these sea elves. They'll rob us of more than a few good souls before all is said and done here. They're digging in, placing ballistae along the shore. When the Royal Navy finally does mount an attack, they'll be taking fire from Maormer on both land and sea. It'll be a bloodbath, unless some misfortune befalls their plans. No. Catch my drift? I'm not suggesting we repel the whole invasion, but I do know my way around a ballista. If we turn one toward their own ships and cause enough of a stir, we can draw on a friendly patrol and catch the sea elves out of their element. I'll get into position and await your attack. Then we'll give those sea snakes a good spearing while these two make for your vessel. You do have a vessel, don't you? All right. You two go prepare the boat our friend brought. We'll provide a distraction. Trinamac's wrath be with us. Meg kell védeni a ballisztákat. Ja. Szupi. A kis romok vannak itt. Ha? Jól néz ki az egész. Ja. Mindegy, merről megyünk. Itt elbújt a sátorban. Au! They're scattering like minnows. Keep on the offensive. This is for Carterel! Csapkod a villámaival. That'll do. Fall back and get to the boat. Commander. Akkor most megvédtük. Hát ezek szerint. De nekem még nem adta meg a boss-t. Hát már nem volt boss. Hát ez nem boss fight volt, hanem a... De az a nagy izé volt a boss, az a... mi volt a neve, nem tudom. Szerintem. Vagy hol a boss. És van valami nagy... volna meg? Hát nem öltünk még boss. Ja, jó, akkor... Ez fel van a hajó. Akkor keresse meg a boss-t. Fölül lesz szerintem ezen a bárkányon. Csak kívülről tudunk bemenni. Ja, itt
tudom. Freya, vagy Frenya, vagy mi. Pont most tölte meg a köcsög. Stormsinger. Itt van megint. Hossa. Ez megvan, most tudtam. Csak már nem fér. Dobjunk ki, ami nem kell. Okej. Hát akkor el kell hagyjuk a szigetet. Ja, és lovat nem lehet használni, király. Mountot, bocsánat, nem ló. Ló. Hát lehet akár lós. Ló vagy nem ló. Utána a szalamandra vonat. Elmentek. Ja, elijesztettem őket. Rád néztek aztán. Elnyűk innen. Hülye buff még rajtam volt. Captain, coming aboard. Boats prepped and ready. Akkor jó. Akkor csá. Hol a csaj? Father, you had me so worried. Jaj. What happened? Where's your boat? None of that now, my nervous cup. I'll tell you all about it. But first, there's one more thing we need to see to. Come, friends. It's time we commit our memories to the drink. Ma megint inni akar. He washes up here after being gone for weeks. His boat nowhere in sight. And he acts like it's just another day on the sea. Was everything all right? Did he cause you any trouble? Oh, he put you up to that, didn't he? Papa always loves to embellish his journeys. Whatever the truth is, I'm just glad you brought him home Papa. safe. If all newcomers are so kind, Summerset will be fortunate to have you. He's not fooling me. I can tell something happened.
Father's putting on a brave face, like he used to whenever I'd ask him about his younger days. He'd smile and deflect the question, but I could see a sadness in his eyes he couldn't hide. His secret. The fanciful story of meeting my mother, a myth about how the moon and stars winked on the day of my birth, and tall tales about his fishing voyages. Before that, not a word. Not once. I don't think I'll ever get the truth out of him. You're serious? So what you said about the sea elves attacking, it was all true? What's he hiding? Was he a pirate? I always wondered if he didn't talk about it because he was ashamed. Why would he hide that? I'm sorry, I have so many questions and it's not you who has the answers. I'll leave my father to the company of his friends for now, but when he's ready to come home, he can't leave his other life behind this time. Oh yes, she and Carterell have been together for years. She used to look after me when I was younger, while father and the others were off at sea. She's a good friend. I imagine she'll be with father and the others, waiting to see Carterell when she arrives. He and his mates have a tradition of celebrating their safe return. They're partial to a small batch brewer on the south side of Alinor, by the craft masons. They'll probably be there all night. The fanciful story of meeting my mother, 70 years isn't enough. I love my father, but all I want is to love him for who he is, not who he shows me. When he was missing, I wasn't just worried I'd lose him. I was worried I'd never get the chance to know him. You didn't come here to listen to a grown woman bawling about her father to a stranger. Forgive me. You did enough bringing him home safe. What comes after is up to me. Na. Akkor a delv az megvan. Ja. Apja elment berúgni. Minden sínen van. Csá. Az mi az? Ott az egy relik, nem? Nem azt mondta, hogy ilyen lila fénycsóval jelzi a reliket? De ez Dolmen. Az nem Dolmen? Mögötte van a Dolmen. Ez úgy pacs. Van. Take your will, mortal fools! Hova keveredtünk? Ez Dolmen. Ez nem Dolmen. My power grows! So savor your victory while you can! Akkor olyan, mint egy Dolmen. Így van jelölve. Velenkin Abissal Geizir.
azt a sok szutykot, amit ide dobott nekem. Na igen. Akkor ez olyan, mint a dolmen, de nem dolmen, hanem gejzír. Még ebből is ilyen cucc, de jó. Majdnem itt hagytam a kagylót. Akkor most megkaptunk egy izét? Várjál? Na mindegy. Szerintem relik az nem innen volt, be kell mennünk a városba előbb. Ez egy külön dolog volt itt. Menjünk a városba. Elkaptuk. Oly. Itt egy ösvény, vagy mi? De nem is csak ide felviszem. Beszaladok, itt van valami, előbb fölvesszük a portot, ha még nem adta meg. Ugye beszaladok, szétkapok egy pár cuccot, nagyon nagyon. Ja, az egy jó ötlet. Alinor Discovery. Ez is jó kis craftolós rész. Itt is van minden. The Muth-Nam monks use an ancient Drake artifact to heal. Ez az Outfit Station, ez nem? Ez az Outfit Station volt? Ja, hát. Ez is jó. Ennyien tomzódnak itt a Cooking Fire.
Enchant tábla, na végre már. Ezt kerestem. Itt is minden egy helyen van. Kérdés, hol kell leadni, de itt is lehet a napi craftot megcsinálni végül is. This is so... Ez is jól egy helyen van. Pumpkin frail. Small house item. Szupi. Hol volt az enchant? Tessék? Itt van. Ja. Ki ilyen recept kell? Aha. Köszi. Szigi. Ja, egészül egy helyen van minden. Na, akkor Menjünk a királyi palotába. ja, menjünk palotázni. Elég nagy városnak tűnik. Ez a főváros elvileg. You, newcomer. You appear to need direction. Nyilván felső szinten van. Persze. Mindegy, ha már itt vagyunk, a bankba beugrom. Kiszúrok egy pár dolgot a Renegade banknak, mert jó fej vagyok. Mornurdur. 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 Berakok egy Hollow Jack beltet, de szerintem az már volt. Ezeket a dremórákat. Nincs bent nadrág. Dremora gatya recept kéne még. Drühühü. Hollow Jackből van azért. Ez mind megvan. Dremora fejszék, belt, hát mindenki ugyanazokat kapja. Hát gondolom vannak gyakoribbak, meg kevésbé gyakoriak. Ja. Még nincs gatya, pedig az kell, mert az jól néz ki. Na mi van még, amit bedobjak ide?
Van még egy Wood Elf Bone Chimes, vagy mi ez? Ez is egy design. Most már bedobom a bankba, de majd nézd meg, hátra kell. A komoly bank ez. Jó. Jó sokan vannak. Egész játékban sokan vannak. Hogy állott az az őr. Kellett az a recept, vagy nem? Az megvan. Akkor jó. Na jó, akkor valamennyi helyet csináltam. Akkor ready. Na, hogy menjünk a felső szintre. Azt mondja, hogy... megvan. Gyere! Keresünk egy lépcsőt fölfele. Ez kiül ide az elején. Tatarozzák a falat. Hát azt is kell, ennyi fal. Micsoda. Bejáró. Jól néz ki. Take a moment to center yourself if you plan to enter the royal palace. It is no place for frivolity or haste. Most veled nem beszélünk, mert nem haladunk a questtel. Más küldetésünk van. Na. Beszéljünk a proxival. Majd. A proxy. A király palota hordóiban listárolnak, hát. Jaj, jó, néz ki. Asztalhoz nem tudok odaülni. A new face in the Jewelry court, box. and how pleasant and interesting it Emerald. is. Köszi. We do appreciate the return of our brothers and sisters to the Blessed Isle, Csajozom. even if our nobles count you among the other newcomers. Now then, what business brings you to the palace? Civic order? We have not heard from that body of August sages in quite some time. And then word comes that we should expect a visitor. Why does the Right Master send you to see the Sapiarchs?
Speak true if you want our assistance in this matter. Ah, the business that Razumdar spoke of. We assumed the Queen's cat exaggerated. He does purr as well as he growls. Very well. We'll send word to Lilandril to give you access to the college. Just tell the Right Master we expect to see him soon. Of course. We have nothing else to do but talk about the many wonders of the Blessed Isle. Let us tell you all about the Sapiarchs, the Divine Prosecution, Altma recipes, and perhaps even the schedule of performance for the House of Revelers. You do? It's good we consider you as charming as you are interesting. The Sapiarchs teach us and guide us, bringing their knowledge to every part of Altma society. Their compound in Lilandril serves as the seat of their college. Itt most nem értek mindent. Próbálom Of megfejteni course, azért. and we shall alert the Portal Master to accommodate you. Once inside, seek out Lana Teal, Sapiarch of Arcanology. She leads the college and should hear the Right Master's warning. For an Altmer, you have much to learn. Na tessék, neked biztos más mond, mert nem vagy Altmer. Le lettem szúrva. Ugye Altmerhez képest még elég sokat kell tanulnom. Kösz. Roy. Hát ilyet? Beszólna. If the Right Master of the Sigic Order believes the Crystal Tower may be in some sort of trouble, you must make haste to the College of Sapiarchs. Seek the Portal Master in Lilandril. Now go. We have no more time to spare for a newcomer Nekem nem today. szólt be. Hát azért mondom. Megnézem az emeletet, mi van ott. Érzi az erőt. Council Chamber, azt is megnézem. Királynő mögött van egy, vagy mi a tököm, ez a gágyi mögött van egy lorebook belül. Oh. Ha érdekel. Meg ha nincs meg. És vannak ilyen ajtók? Ez nem vezet sehova. Council Chamber, tessék. Se vezet sehova. Jewelry boxban volt. Nyaklánc. Ez se vezet sehova. Már csak az emelet van. Chamberbe nem tudsz bemenni? De ott már voltam. Ja, hogy már voltál, ja. Két oldalas, akkor átnék a másik oldalra. Jó, mehetünk. Na jó. Hurtam azt el Lilandri. De szerintem el tudunk ugrani, nem? Nem, mint olyan messze lenne.
hogyha tudunk ugrani, akkor inkább ugorjunk. Csak mondjuk ne le. The news of the Queen's Eye. It really be true. Ó, nem lett bajom. Különösebb. Még gurultam is. Még itt van még egy a... Itt már azért kiment a vulkán. Mondja, hogy? Villandrill, ott van, az megvan elvileg neked is, nem? Ott a legszélén. Nem. Nincs? Nincs. Hol megyünk gyalog? Majd meg. Addig majd afkó lesz. Hát nem. Megyünk gyalog. És hát lovon. Ló. Macskán. Hol vagy? Nekem teljes utat le kell nyomni. Visszafele van egy kristály, ezt gyorsan fölveszem. Neked azt gondolom megvan. Nem tudom. Csá. Nincs meg. Na. Ennyivel több pontod lesz, amit nem tudsz elosztani. Nem tudom osztani, ha akarom. Jó van. Ó, micsoda, ezért. Van egy csomó fölösleg. Plancs! Ez a kis tavacska. Jó. Vízeséssel, meg minden. Ez a szobor. Na jó. Ott egy world boss. Kell. Aha. Ott van egy dervis, oh. Hát szerintem azért most inkább Summersetet csináljunk majd. Sose végzünk. Hát ahogyne. Na mindegy. Majd visszajövünk. Hol az a world boss? Lent a vízbe. Vízi boss. Tudom. Szarvas. Na, Ó, de jól nézek. Mennyi HP van, szerintem ezt így kell tenni. Nyilván. Elvarázsolt csodaszarvas, de jól néz ki. Ó, nem bántjuk, menjünk. Hova jutottunk? Hol vagyunk? Itt vagyunk. Akkor a... Bam. Tyúk meg szembe fut. Őrült tyúk. Seeking a sip of fine Hittem a kutya russet beszél. Embert nem láttam ott mellette. Cseten jó volt ez a kérdés. Ott van megint egy olyan illacuc. Tessék? Illacuc. Elő.
ezen a részen nem dolmen van, hanem ilyen... olyan. Mindegy, menjünk hát, ha elérjük. És arra kell menni? Ja. Fussunk! Jó, futni fussunk, csak van-e itt valaki? Hogy ne lennének? Persze a healert miért ölték volna először? Ja. These mortals, they are so predictable. You stopped this geyser, but what about the others that are set to burst? Kagyló! Még tök jó, itt nem láda van, hanem ilyen kagyló. Aha. Jó. Gyíkok is. World boss is. Megnézzük, ölik-e? Nézzük. So, standing around is a crime in Summerset? Ó. Erre megölt. Hello. Ez szép volt. Belemész a pirosba, instant halál. Én nem. Te nem mentél bele? Belementem, de jaj. Mondom én, síts. Hát most fél HP-m volt azért. De egyébként nem. Engem csak lefelez. Oh. Jó, Ratyi. Basszus, hát ezt nem hiszem el. Ez kész. Magamhoz térek el, arrám pakolja a piros szar. Most nézd ott, ez most itt komoly? Hát van nagy piros kör, meg kis Na piros de kör. magamhoz térek és alám pakolja, érted? Meg se tudok moccanni, mert megöl. Hát ezt nem kaptuk meg. Lúd semmi. Mit blokkoljak? Mondom, magamhoz térek és már alám pakolta és már meghaltam, tehát nem tudok csinálni semmit. Nincs mit blokkolni. Azt mondtad, nem tudsz mozdulni. Hát nem, semmit nem tudok csinálni. Na mindegy. Hát, Acsit megadta végül is. Na, ez megvan. Ja.
Bam! Kusti, majd jövünk. Hail, mighty warrior! Tök jól néz ki. Ez a sok fa meg minden. Szupcsi. Csá, az a szobor is, vagy mi ez, olyan fura. Akár szobor is lehetne. Ja, majdnem olyan. Japán kert. Kell nekem a térképet nézni, majdnem leugrottam. Ui! Juhu, ui! Ui! Pacs. Barba. Menjünk barba. Jó, megrogyott az út. Egy kicsit. De jól néz ki. Ja, egész sziget jól néz ki. Kár, hogy nincs csónakunk. Milyen jól lenne egy csónak. Ja. Körbe lehetne csónakázni az egészet. Have you heard? Az A high elven woman named the Lost returned Ivea to the Summerset Isles. Csá! Na. Honestly, I think she plans to do something rash. She might even attack the guards. Ugh, never. Jó, felemegy. Tudom, hogy utána. Szerintem oda találunk erről is. A portál. Not now, please. I really must prepare for tonight's lecture. Besides, only those with permission may enter the College of Sapiarchs. We can't have just anyone wandering around the compound. So you're the luminary the Proxy Queen wants me to treat with kid gloves. And I suppose Lord. the arrogant Sijik is with you? Oh, very well. Let's get this over with. The compound has been purposely isolated to serve as a sanctuary and place of study. Research and scholarship require solitude and quiet, after all. We use magic to travel back and forth. I'll prepare the portal dais when you're ready to cross. Állj a portál. Just follow me and step onto the dais. Elolvadtam. Húj! By the 7 sacred texts, who has dared invade this place of learning? Uh-oh. I've got this. You talk to that Sapiarch. This is unheard of. This is an abomination. A travesty. Attacking the Sapiarchs. Daedra in the college. It's highly unusual. I can't stay here. It's too dangerous. Uh-oh. Nem néz ki jól a dolog. Jajja. Még jó, hogy együtt This is jöttünk, különben ránk Please fognak. excuse my present state, as I am distraught beyond all rational thought. I never imagined that Daedra would attack our compound. It's madness. Forgive my lapse in protocol. Ugyan jöttek, hogyha csak az egy portál van. Sapiarch of Daedric fallacies. Happened? Oh, it isn't over yet. There was no warning. Daedra filled the compound. So many great minds cut down. We were able to clear the courtyard, but there's more inside. I fear for the safety of the head Sapiarch and our other sages. The Crystal Tower? You need to speak to Lanatil, Sapiarch of Arcanology and head of our college. She's trapped inside with those monsters. I suggest you enter through the labyrinth beneath the compound. Just watch out for the Daedra. According to the maps I studied, the labyrinth is this way.
I'll return to Lelondril and warn the guards. Good idea. Perhaps I should accompany you. Valaki csak sunnyog akkor, hogyha ez történt. Hát? Mindjárt kiderül. Előbb-utóbb biztos. Labirintus. Kollégium. There's more to this than a simple Daedric incursion. I felt a strange sensation when we arrived. A sense of urgency. We need to hurry and find the trapped Sapiarchs. Sometimes. Probably has something to do with living on a displaced island and being part of the Sigic Order. We knew the 3 Daedric princes were a threat, but this is our first clear evidence of their hostile intent. Even scholars have ways to defend themselves. Which reminds me, I can protect myself, but I'm not much good in a raging battle. I'll try to stay behind you and keep out of the way. Now, let's hurry and go save the Sapiarchs. Navigate the labyrinth. Ogni ott. Ja, pontokat. We shall feast tonight. Ebből mit kapsz? Ja, már erről. Adamantitot. Tessék? Adamantitot kaptam. Ebből meg egy flintet. Na jó, akkor nem mindig az gyűrűt. Most kaptam egy szürke gyűrűt. Tessék. Skorpiókát. Ja. Nézzél le! Ajajaj! Kemény! Hűha! Nem lenne jól esni. Le lehet ugrani vele? Nem hinném. Próbáld meg. Lehet? Eléggé kienged. Nem próbáljuk meg. Pókica. Már. Au. Itt egy halott szét.
Itt a másik híd, amit láttunk az előbb. Asztronach is van. A mortal heart beats nearby. Keep wary. Folyamatosan respawnolnak, tök jó. De dráguk. Itt állt az ajtóban, én meg a szekrénynél is visszafordult, azt elment. Nem vett észre. Azt hitte, hogy közéjük tartozol. Darazsak is vannak. De mennyi? Jó kis urnákat itt hagyod, nem baj, majd én szedegetek. Vagy haladjunk. Végül is mindegy. Az legalább adott egy valami lore bookot. Na. I'd like to explore this compound one day, when fewer Daedra are about, of course.
Igen, egy híd. Hát ugye... Egyel More följebb quickly. jöttünk. Onnan se akartunk leesni, innen meg aztán most már tényleg nem akarunk. Mi az? És még magasabb. Törik a szekrényt. Na, mindenki bejött. Így egybe lerendezzük legalább. Nem tudom, mi jöttek be egyébként. Biztos látták, hogy kinyitottuk a szekrényt. Odas, kinyitották a szekrényt. Meg mi ez itt teszi a izét? Lát. Au! Na, hol fut? Műr. We should be able to reach the upper levels through there. Go charge. The Valor has sealed this place, mortal flea! Hát akkor fél a fene. Jó, föl van forgatva minden. Eléggé. The plot we've weaved is catching prey.
Akkor már pucoljuk ki, ha itt vagyunk, nem? Na már. I sense this way. Na, erre berohan a hülye. Csoda, hogy ilyen felfordulás van náluk. Látja, hogy ott oda elra, de azért... Szórakozottak. Úgy érzem, ez az út az. Fussunk bele a Daedrába. Na jó, hát ezekből nem jön semmi. I hear voices up ahead. No more sages need die today, Sapiarch. Just give me the diamond keys. The resolute diamonds are not mine to give, especially not to a Daedra countess. Nathan, stop! Valkyrie, no, damn you! Na. Nem akarta odaadni. The Crystal of the Tower. Na, hát itt meg mi folyik? You and your companion arrived in the proverbial nick of time. Now, if you wouldn't mind, who in Oblivion are you, and how did you know the College of Sapiarchs was under assault? First, the cultist leads an army of Daedra into our compound and demands I turn over the Resolute Diamonds. Now, you arrive with a warning from the long-absent sages of Artaeum. I think you need to explain yourself before we go any further. That's impossible. We would know if the tower's defenses had been breached. But it would explain the disasters currently befalling the Summerset Isle. Let's say I believe you. What does the Right Master suggest as the next step? A reasonable plan, but access to the tower requires the Resolute Diamonds, which are guarded by the tower's sentinels. Only they can use the keys. I suppose they are the next targets. We need to warn Hanail and Imidril at the Illumination Academy. We appreciate your aid in this matter. Before you head to the Illumination Academy, perhaps you can have your friend get that cultist out of my compound. As it is, it's going to take weeks to get rid of the stench of Daedra. Every 11 years, 2 Sapiarchs are selected to undergo a long and extensive ritual to attune them to the Resolute Diamonds, the keys that open the Crystal Tower. These sentinels guard the diamonds and utilize them to grant access to the tower. The Azure Diamonds are a matched set, specifically attuned to a pair of Sapiarchs at any given time. Only an attuned sentinel can use a diamond key, and both keys are required to open the path into the tower.
Who can say how much the cultist actually knows about the diamonds and their function? The Daedric prince he serves, however, has magic enough to utilize the diamonds. That's why we must make sure the Sentinels are safe and out of harm's way. In addition to their Sentinel duties, Hanael and Imidril also serve as scholars in the College of Sapiarchs. They have research to conduct, lectures to give. For their own protection, however, their identities as Sentinels are known only to a few. Milyen nyomozós játék lett ez. That's our standard practice. Difficult times call for desperate measures, however. You need to know who they are so you can find them and return them to our compound. Hanael needed to use the Academy library, and Imidril accompanied her. Let's leave these Sijiks. I can't believe I was concerned about the welfare of my husband. To find Lathan here, threatening the Sapiarchs and leading a horde of Daedra. How could he betray the Order like that? How could he betray me? A simple spell of binding. His attention was so focused on the Sapiarchs, he wasn't prepared to deal with another Sijik mage. While you go and find the Tower Sentinels at the Illumination Academy, I'll take Lathan back to Artaeum. I almost hope he gives me a little trouble. I could use a reason to unleash some pain and suffering on this turncoat. Don't worry. My spell will hold until we reach the confines of Kapora Tower. You there. Tell my darling wife to release me, and I'll ask Mathala to kill you quickly when the new age dawns. Spinner saved me from fools and altruistic adventurers. Valsaryn turned her back on me and my daughter a long time ago. Is it any wonder I've found acceptance and a purpose among the court of Bedlam? Don't presume to judge my actions, you insignificant flea. I am an earl in the court of Bedlam now, chosen personally by Mathala to represent her on this all-too-fragile world. Leave me. I'm done speaking to you now. Oh, I'm not. My mistress Mathala remembers every slight, and so do I. Bear that in mind if you decide to keep aiding the Sijiks. Ha, összejöttek az ogrim. Gondolom addig van respawn, amíg meg nem oldjuk ezt a esélyes feladatot. Van ám kilátás. Hát én még töltőképernyőn vagyok. Nem viszi
veszti el senki a kilátást. Olyan, mint a Final Fantasy-ben, ahol te nem voltál város. Hoppá. Itt is megrogyott. Úgy. Illumination Academy. Na, portolni tudunk végül is. Roszlophoz kő menni. Akkor az körbe mi? Na, baszki, hát. Stay strong, Emil. Ekkora macskával nem tudom őket földöm. Secure the prisoner in the Fighters Guild. Off you go. Well, Jól néz ki ez a kikötő is. Ja. Lepke. Lepke gomba. Gyá. Gyá. Gomba. Most nem szedünk, mert sose leszünk kész. Illumination Academy Discovered. Yay! Attention! Class is now in session! Dirigálhatjuk. Látom. Itt van az undárúj. Five Claw. You always arrive just when Raz needs you most. Can't you see I am... Eldől az oszlop, more. No! Stay back! After Raz spoke to the pretty Sigi Coriandra, whispers reached me about the illustrious Illumination Academy. They said that the court of Bedlam hunts a Sapiarch there, so Raz had to come and see. Didn't expect all the crazy people, though. So the Crystal Tower really is in danger. This one finds that so hard to believe. The Crystal Tower, it's a bastion, a symbol of everything the High Elves hold dear. The Queen would be very cross with Raz if anything bad happened to the tower. Hát jó.
Now Raz sees why the Court of Bedlam seeks these particular sages. Very well. No need to twist this one's tail. Raz will help you save the Sapiarchs from the demented Daedric cultists. Let's look in the guest wing on the west side of the compound. This way. Follow Raz. What is that approaching? Some strange sea beast. Prepare to be boarded, mates. Mit csinálsz? Hát várlak. De hogy álltál? Rám így egy lábon álltál, ki volt nyújtva a két karja. Két oldalra. Arrivals? I wasn't told to expect any students or scholars today. Én így szoktam állni. Ah. Sorry, they usually let me know when new academics are going to arrive. I'm sure I can find a way to squeeze you in someplace. How long do you plan on staying? Sure. They arrived a few days ago, but only Sapiarch Hanael stayed. She's working on a book of some sort. I think that's what she told me. Don't know where the other one scampered off to. She hasn't been back to her room in quite a while, though. Wouldn't think so. She left all her things in her room. Notes, valuable tomes. Not the sorts of items a sage would leave behind. Maybe she just got caught up in the nonsense outside. You can examine her room if you like. It's right over there. Na. Mehetünk fölforgatni a szobát. Ja, már elmentél. Okay. Interesting. Raz saw one just like it in a shop in Skywatch. Hasn't been slept in. Such a waste of a perfectly good bed. Már ne lopjunk. The Sapiarch's letter. She's hidden a coded message in the words. Raz has seen this done before. Na, kódos levél. Hanael mentions something isn't right here. That she plans to hide in a quiet room. Very smart. It seems the Sapiarch knows that someone is hunting her. The list of specific books in a specific order, though. That's the key, Raz thinks. We need to find the books and the podiums, if Raz has deciphered the meaning of her code correctly. Let's hope we can find her before the Court of Bedlam does. That is disturbing news. The Queen hates Daedric machinations, especially the most covert ones. Let us hurry and try to find the Sapiarch. Szólja, kész vagy. Én nem látom a... Készül. Oké. Csak hogy nehogy elnyomjam neked. De ezek szerint elnyomtad már, úgyhogy nem ment el. Akkor... menjünk. Ja, nem azt mondta, hogy ő megmutatja, hogy hol van? Megkeresi nekünk. Hát jó, akkor keressük meg mi. Keresünk könyveket. Szerintem bent, nem? Vagy nem? Nem bent. Nem, át kell mennünk oda. Már nem tudom, milyen épületet mondott.
Na ide. Itt bent is van 2. Study hall. Várjál. Itt egy lore book. Ez felvehető? Tessék? Neked ezt felvehető? Mi? Nem. Hát a fal másik felén van. Igen. Hát majd onnan tudunk bemenni. Most hova mentél? Hát nem tudom, le. Akkor gyere föl. Nem oda. Ide a másik oldalra nem találsz, ide ne csináld be. Hát de nem a másik oldalon van. De a másik oldalon van, mondom, a fal másik Ja, felén hogy itt van egy Gyere, átjáró. gyere. Ott van-e? Nem láttam az átjáró. Most már megvan. Ez a lényeg. Csapatmunka. Hűha. Jó, hogy izé. Sorrend. Ugyan volt a szöveg? Bírom, hogy jól olvasol, és az ujjaddal így viszed a sorokat. Azt mondja, hogy először a lódos. Először a szlódos, a második a cielfes, a harmadik az iskoláról szóló, a negyedik az meg a történelmi. Load. Aztán szír. Aztán a iskola. Aztán a történelmi. Vanishing bookcase. Raz Az likes this azért. clever sage.
Komoly. My illusion spell. Who are you? If you're the person that's been following me, I warn you, I'll scream. I knew I wasn't imagining things. I told Imidril that we were being followed. If the head of the College of Sapiarch sent you and told you we guarded the Resolute Diamonds, it must be a serious matter. Something involving the other alliances? Daedric princes, you say? As in more than one? That doesn't sound very good. Imidril went to King's Haven, not too far from here. The old ruins. He loves to poke around in that place every chance he gets. But I'm still a bit confused. Raz will explain things to the pretty Sapiarch and make sure she returns safely to Lilandril. You go find the one in the ruins. Igen. Az undár. Na jó. Na jó, tartsunk szünetet? Tarthatunk, hogyha akarod. Ja. Ebédeljünk egy jót. Jó. Azt este folytatjuk. És Insta, hát nem Insta jön, hanem ilyen felderítés, romfelderítés, az meg is hosszabb. Gyakorlatilag Insta, azt gondolom. Ja. Nem Ja, Delv lesz, az. Nem tudom, nem messze. Ez itt már nem város, mi? Ez nem. Na mindegy, kilogolhatunk itt is, ott is, amott is. Ja, van út fölfelé. Aha. Híd is. Nyilván van híd is, ha van út. Ja. Akkor ide megyünk be. Majd. Oké. Akkor addig én is pihít kint. Puff! Köszi a partit! Én is majd. Ti is. Akkor majd folytatjuk. Jó, oké.